Ahányan vagyunk, annyi félék. Van, aki szereti a megmérettetéseket, van, aki már a gondolatától is olyan jók helyzetbe kerül, hogy képtelen a legjobbat kihozni magából. Nem mondható ez el azokról a vürcös diákokról, akik újra és újra képviselik iskolájuk színeit a különböző versenyeken. Az intézmény vezetője büszkén meséli az elmúlt hónapok történéseit. Versenyek tekintetében, mint a Vürc hagyományaihoz ez méltó, most is bővelkedtünk. A legutolsó versenyünk az egy Medve Matek volt, ez egy országos döntő volt, Budapesten rendezték a Gellért hegyen egy szabadtéri, nagyon jó hangulatú verseny, ott vett részt a 8. osztályos csapatunk. Országos szinten nagyon szép eredményt értek el, benn voltunk az első 20-ba. Úgyhogy büszke vagyok mind a felkészítőre, Fülöpné Veres Máriára, mint pedig a csapattagjaira. Voltunk Bonyhádon a Bolyai Matematika versenynek az értékelő, záró rendezvényén, ahol másodikak lettek ugyanezek a gyerekek, akik Budapesten részt vettek. Sok programunk volt, a 8. osztályosok a Terrorházába látogattak el itt az őszi események kapcsán, illetve rendhagyó történelem órán vettek részt a Simon Tornyai Várban és a környékén, tulajdonképpen ezek voltak, illetve a Lázár Ervin program újra elindult, és egy opera előadást nézhettek meg a 8-osaink. Annak volt egy előzménye, amikor egy úgynevezett opera nagykövet érkezett iskolánkba, aki felkészítette tanítványainkat arra, hogy mit is fognak látni, miről is fognak szólni ezek a darabok. Két darabot néztek meg, az Ajtó és a Telefon című darabot, illetve hát egy közlekedési molőr miatt csak az egyiket sikerült, mert le volt zárva az autópálya. A mai diákok olyan társadalomban szocializálódnak, amely magában hordozza a versengést. Ebben a társadalmi valóságban kell majd megállni a helyüket úgy, hogy a bennük rejlő képességeket optimális módon legyenek képesek kibontakoztatni. Erre adnak lehetőséget ezek az iskolai, illetve iskolák között zajló versenyek. Ez nem csak a diákoknak fontos, ez a pedagógusoknak is, a szülőknek is fontos, meg a mindennapi életben mindenkinek fontos az, hogy a munkájáról kapjanak valamilyen elismerést, így a gyerekeink is örömmel készülnek a versenyre, főleg aki ilyen versenyző típus, de 8 év alatt, ahogy az előbb említettem, ezeknek a gyerekeknek volt alkalmuk meg ismerni a versenyeztetésnek minden csinyát, binyát, úgyhogy szívesen vettek részt. Nem beszélve arról, hogy ilyenkor azért mindig egy kicsit utazunk is, és egy picit világot látunk. A versenyekre való felkészülés tanulmányi időn kívül a diákok iskolai elfoglaltsága után tehetséggondozó órák keretében zajlik.